Sziasztok! Arni vagyok, és be szeretném mutatkozni, hogy milyen videókat várhatok ezen a csatornán. Ezen a csatornán várhattok mindenféle, akármilyen Skyblock Survival, csak le kell írnotok kommentbe, és lájkolnotok. Ezen a csatornán lesznek vlogok, ha akarjátok, de nem biztos. Lesz még más is, de az még nem biztos, csak írjátok le, hogy miket vigyek végig, vagy miket játszok, miből legyen gameplay, vagy akármi. Küldhet, ha akartok, nem tudom, talán lesz majd olyan, hogy ilyen, az a map végig játszós videó, de nem ígérek semmit, nem 100%-os videó, ez nem tudom, hogyan lesz, talán úgy lesz, hogy hetente olyan 3 videó lesz hetente, vagy 2, vagy amilyen kedvem lesz. No, akkor én el is köszönnék, Arni voltam, sziasztok!